Na hát sziasztok, kedves kosok, kosnap, holdkos, aszcendens, meg persze egyébként bárki, akit bevonzott a videó. Megnézzük a 2026-os éveteket. Ez egy 10-es év, tehát itt azért a saját belső erőnkkel meghaladhatjuk azokat a dolgokat, amiket eddig elértünk, vagy ahol eddig tartottunk, onnan egy nagyobb lépést tehetünk, és igazándiból ehhez kaptatok egy kártyát, mert ugye amit itt tartok a kezembe, ez az éves főbb energiátokat mutatja. Szóval egy önerőből meghozott feljebb lépés, tovább lépés, szintlépés, egy nagy lépés, egy nagy ugrás, egy nagy változás vár úgy mindenkire, ugye, mert a 10-es év ezt tartogatja, nektek itt van ehhez ez az árnyék aspektus. Az árnyék aspektus, ami olyan dolgokról beszél, olyan történésekről, olyan eseményekről, amire lehet, hogy azt mondanád, hogy bármi csak az ne történjen meg. Bármi csak ez ne legyen igaz, bárhogy csak így ne járjak, vagy így ne reagáljak. Itt egy árnyék részletek lesz megérintve ebbe az évbe. Oké, ez mély belső munkára visz titeket, de ezért is kezdtem a 10-es számmal, mert az nulla, az pont erről beszél, erről a belső munkáról, és így jön ki a 10-es, tehát egy nagy előrelépés. Igen, lehetnek nagy kihívások ebben az évben, ugyanakkor ez garantálja, hogy nagy szintlépések, előrelépések is lehetnek. Általában ezekre a dolgokra úgy reagálunk, hogy valami hiba, valami nehézség, valami probléma, aminek ellenállunk, mert azt hiszük, hogy ki kell javítani, vagy meg kell előzni, vagy valamit tennünk kellene, tehát hogy szembe kell szállnunk ezzel az energiával. Gyakorlatilag ezen mindig csak rontani tudunk a helyzeten, ugyanis, hogyha kipécézünk valamit, hogy na, ez egy hiba, ezt nem szeretem magamba, vagy ezt nem szeretném, ha megtörténjen, mert ez rossz, sötét, negatív, és a többi, már az elkülönülésben vagyunk. Jó? Tehát pont, hogy az a negatív, ahogy reagálunk rá a dolgokra, nem maga a történés, amiről ez a kártya beszél. Így érdemes ezt is majd néznünk itt az olvasás során, és nektek is így érdemes majd az év során azokra a dolgokra ránéznetek, amik erőfeszítést kívánnak tőletek. Nagyobb erőfeszítés nagyobb eredményeket hoz. Jó, tehát ezek az árnyék aspektusok nem valamik, amik megoldandóak, tehát hogy nem szembeszállni kell velük ilyen értelemben, mert egyébként megoldhatók, de az elfogadás által. Azáltal, hogy belementek abban, amiben nagyon nem szeretnétek adott esetben. Hát nem egy könnyű lap, de nem kis jutalmat is ígér, nem kis előrelépésről is beszél. Na jó, hát ezt megnéztük, akkor nézzük a további üzeneteket. Egyébként nem mondtam el, de hát a szokásos felépítéssel megyünk, ahogy a havi videók szoktak, úgy értem, hogy 4 témát hozok, de a 4 témát megnézzük a 4 éven keresztül, tehát ez a videó egy picit hosszabb lesz, mint a szokásos. Ha nem tudod egyben megnézni, akkor mensd el, hogy később vissza tudjál térni ide a lejátszási listába, kedveld, és a többi. Akár az év során is többször visszatérhettek ide. Na jó, hát nézzünk egy nagyobb, egy részét, az első részét az olvasásnak, az azt jelenti, amit az égi segítőjétek szeretnének elmondani nektek 2026-ról. Nézzük ezt az elsőt. Ehhez a témához mi a fő energia? Galsülzanót. A galsülzanót nagyon kegyes hozzátok, hiszen egyből mondja, a termékenység felteszeli az elmét, ugye ez a zöld emberke üzenete vele. Szóval igen, tehát amikor ilyen helyzetek állnak majd elő, bizony a kreatív energiáitokat tudjátok előhívni, ugye az 1-es szám egyébként ez az év számából, a 10-esből. Azt hiszem, hogy sokszor találjátok majd magatokat olyan helyzetben, amikor a saját találékonyságotokra, a saját kreativitásotokra kell hagyatkoznotok. Oké, tehát úgy tűnhet, hogy kívülről nincs megoldás, nincs lehetőség, legalábbis nem a legkézenfekvőbbek, de amikor beindul a kreatív elme, amikor a képzelőerőtök beindul, akkor megkaphatjátok a megoldásokat a problémáitokra.
Tehát igazániból ezeket a motorokat tudjátok begyújtani, úgymond. Ha egyébként is vannak kreatív törekvéseitek, akkor ez egyébként jó hír a számotokra. Hát itt a Főnix és a Vihar kártyája jött ki, mind a kettő a feltámadás, az újrakezdés. Ha történik valami, akkor is tovább lépek, tovább viszem a dolgokat. Sőt, Főnix módjára támadok fel a problémákból. Nyilvánvalóan itt majd az árnyék kártya az önmaga is sokat tud nektek segíteni, már mint ami ott elhangzott. De hát valahol pont erről beszél, hogy ha hamuvá váltok, vagy válik valami tervetek, elképzelésetek, akkor azt ne temessétek el, hanem tegyétek meg, hogy fogadjátok a helyzettel, hogy ez van. Tehát ezen keresztül kellett menni, és megyek tovább, és csinálom tovább, és talpra állok, és talpon maradok, sőt, jobban ragyogok, mint bármi. Tehát, hogy semmi. Igen, jönnek majd dolgok, jönnek majd viharok, de gyakorlatilag egyik se tud tartósan ledönteni a lábadról, ha te nem engeded, ha te nem hagyod. Tehát ez a kitartó képességetek, ezek az erőtöket, azt nagyon kell most majd tudnotok használni. Fontos lesz, kulcsfontosságú lesz, hogy erőssé váljatok, vagy erősek maradjatok. Mert az embernek kell egy rendíthetetlen világképe, egy rendíthetetlen élni akarása, úgymond. Nem mint hogy az életetek lenne itt a cél, de értitek, hogy miről beszélek, tehát azt, hogy nem adom fel. Tehát az életélés élni akar, tehát mindenféleképpen megtalálom a módját, hogy a nehézségeken, kihívásokon túljussak, hogy azok ne legyőzzenek engem, hanem én győzzem le azokat olyan módon, hogy. Tehát, hogy nem ijedek meg tőlük, hanem beleállok a feladatba, és nem küzdök, hanem megoldom a helyzetet. Tehát nem szembeállok, hanem megyek tovább. Oké? Tehát amikor történik valami, ott nem leállok azzal foglalkozni, azzal hadakozni, elhárítani. Keresem a megoldást, keresem a tovább vívő utat. Tehát van egy nagy akadály előttetek, nem próbáljátok meg az akadályt elhordani. Vagy nem várjátok meg, amíg meg nem oldódik, hanem megkeresitek a kiskaput, úgymond. Tehát megkeresitek az érvényesülésetek útját, mert valószínűleg itt lesz nehézség, de lesz hozzá kreatív megoldás is, amennyiben őrzitek magatokban azt a lángot, hogy igen, én meg tudom oldani a dolgot. Igen, jöhet bármi, azt megoldom. Na nézzünk még egy kártyát, és akkor utána már nézzük is a 4/4 évet. Igen, hát ez is tud segíteni. Nem hozott új információt, az élet néha fáj. Jó, itt most megint egy 10-es energiát látunk. Sajnos néha történnek olyan dolgok, sajnos vannak olyan időszakok, és úgy tűnik, hogy ez az év ez olyan lesz. De itt most figyelem, tehát nehogy az jöjjön le nektek itt egyből, hogy na, megint egy nehéz év. Mert pont erről beszélt ez a kártya. Tehát pont ez a hozzáállás az, ami nem segít. Itt akkor fel kell szívni magunkat, oké, akkor kreatívan, hogyan tudom ezt megoldani? Hogyan tudom a javamra fordítani a dolgokat? Mert a Főnix az nem csak újra kezd. A Főnix az hamvaiból csodálatosabban támad fel, mint ahogy elhamvad. Tehát itt azért az újjászületés, egy nagyobb, csodálatosabb ciklus kezdete van előttetek. Ehhez gyakorlatilag csak a kevésbé működött kell elhagyni, de fájhat az, itt a kártyát idézve, mivel szimbolikus értelemben, fájhat az elhagyni a régit. Mert hogy ugye abban a pillanatban még nem látjuk, hogy mi az, ami érkezik hozzánk helyette, mi az, amit el tudunk érni. Az élet néha fáj, néha történnek olyan dolgok, amik nem tűnnek igazságosnak. Ennek ellenére gyakorlatilag nyilván rend van mindenben, és oka van mindennek. Nézzük, ez az év során miként fog lezajlani adott esetben. A 4/4 évet.
elsőbe, hát hát az első negyed évben itt valamit félbe hagytok. Valami nem megy tovább. Hát nem tudom, hogy mennyi időt és energiát fektettettek már ebbe bele. Hát itt egy olyan dologról van szó, ami hosszú távon tud csak megtérülni. De itt hirtelen ezt egyszerűen nem tudjátok tovább vinni. És így gyakorlatilag félbe marad, mielőtt beteljesülne, mielőtt kifizetődne nektek. Elestek egy lehetőségtől, hogy nem mentek végig egy folyamaton. De azt érzem, hogy így sietve, kapkodva, gyorsan történik ez a dolog. Igen, hogy valami rendkívüli dolog történt, ami felülír minden addigi stabilt és biztosat. A dolgok mentek valamilyen rend szerint, valamilyen módon, és egyik pillanatról a másikra annak vége. Melodramatikus reakciók. Igen, tehát eléggé drámai történés van itt. És változtatni kell, és ki kell lépni, és csinálni kell valami mást. Mit kell csinálni? Menni kell máshova, más emberek közé. Na, igazándiból, hát ez vagy egy lehetőség, vagy egy átszázott lehetőség, mert azért itt a nehézség és a kihívás benne van. Mindkét kártyában, tehát nem biztos, hogy olyan tényleg dicsőséges körülmények között történik meg itt a dolgok, de ez mégiscsak kivisz téged onnan, ahol nem kell már lenned. Ez egy átszázott lehetőség. Elhagyni azt, ami téged nem szolgál. Hogy miért tettél abba időt, energiát, azt nem tudjuk, nem látjuk, de annyit lehet, hogy itt mások, vagy személyek, vagy történések, események kényszerítő hatása mutatkozik meg. Kicsit a változásba is egyébként, de az lehet, hogy másból jön, másból fakad, másból adódik, mert egyszerűen itt az idő. Itt a lehetőség, de a nehézségénél fogva. Ezt nem feltétlenül lehetőségnek élitek meg, de kénytelenek vagytok váltani, mert itt valami személyes kapcsolat megromlik. Egy vagy több emberrel való együttműködés, amit hosszú távonak hittél, az nem lehetséges, és hál' Istennek, hogy nem lehetséges, mert valószínűleg itt azért ezek nem váltak volna a javadra. Lehet, hogy rájössz arra, hogy na, ez nem kifizetődő, ez nem oda vezet, ahova én szeretném. Tehát itt lehet egy ilyen felismerés, hogy valami rossz döntés, vagy rossz lépés volt, nem a helyeden voltál.
és igazándiból emiatt kell váltani. De ez tényleg lehet olyan drámai, ami nem túl kényelmes vagy kellemes. Bár végeredményét tekintve mindannyian visszanézve utólag azt mondjátok, hogy jó, hogy megtörtént, jó, hogy így történt, és lehet, hogy közben is, csak azt már nem garantált mindenkinek, hogy az első pillanattól kezdve a megkönnyebbülés érzése lenne ott, és azt látnátok, hogy jó folyamat zajlik körülöttetek. Kelyek 8-as. Milyen érdekes, hogy ez is a változásról szól. Elhagyni az otthont itt is, mint ahogy itt is. Hát itt még nagyon benne lesztek, ugye itt március, április, májusban az új kezdetekbe. Ez, hogy néhányan tényleg az otthonotokat hagyjátok el, de valami, ami otthonos érzést keltett bennetek, az biztos. Aztán persze ez nem biztos, hogy egyből januárban történnek itt a dolgok, lehet, hogy mit tudom én, március 30, április 1, tehát azért itt lehet egy hónapon belül ez a történet. De itt mozdultok, mentek. És megint itt van ez, ugye szükséges mozdulni, elhagyni az otthon, tehát a kényelmet, az eddigi megszokottat. És itt van az is, hogy azért, mert az már semmit nem ad, és nem tud nyújtani. Persze lehet ez két külön dolog is, tehát hogy egyből nem találjátok meg a helyeteket. Nézzük július, augusztus, szeptember, utána október, november, december. Dehogy nem, a császárnő és az uralkodó nővel. Mármint, hogy ebben az időszakban, igen, ezt lehet, hogy hangosan nem mondtam ki. De már nem tudom. És akkor nézzük október, november, december, és akkor mondjam majd itt a dolgokat, megnézzük majd mindjárt. Szuper. Itt amiről itt szó van, ott az év második felébe indulnak be jól és igazándiból a dolgok, több szinten is. Sőt, hát itt már kifejezetten optimisták vagytok. Míg azért itt még látjuk a nehézségeket és a kihívásokat, vagy legalábbis amit magatok mögött hagytok, az nem túl szép és nem jó már, meg láttuk, hogy az élet néha fáj, szóval persze van itt keserűség is, na ennek már nyoma sincs az év második felébe, oké? Itt már úgy érzitek, hogy otthon vagytok, itt már úgy érzitek, hogy vagy mindenetek megvan, vagy mindenre lehetőségetek van megszerezni, tehát nem érzitek a hiányt, a bőséget érzitek, azt, hogy az álmaitok megvalósulnak, tehát egy nagyon is itt van az a kreatív energia, amit megmutatkozottakkal sül Zanóttal. Jó, itt még lehet, hogy rossz helyre tettétek bele az energiátokat, talán a kreatív energiátokat is. És persze, hogy ez egy valamennyire visszavethetett titeket, de itt az év második felében megtaláljátok a számításodokat. Nem ezt a kártyát hozzuk. Jó, akkor nem ezt a kártyát hozzuk.
Sárgarépa, tisztánlátás, szűz energiák, egyes szám megint, tehát itt valami nagyon új indul el nálatok. Új ötletek, áttörés, akár pénzügyekkel való, persze pénzügyek, tehát anyagi források növekedhetnek. Saját erőtökre támaszkodtok itt egyébként, tehát nem látjuk, hogy itt, jó, mondjuk itt látjuk a levendulával. De ők inkább így a háttérből tanácson látnak el titeket. Nem fogjátok itt túl gondolni és túl agyalni a dolgokat, ennek köszönhetően nem is szabotáljátok magatokat. Itt elsősorban a fizikai világra koncentráltok. Ez vagy az anyagiak, vagy a párkapcsolatról van szó, akkor az abban megélhető örömök vannak itt most elsődlegesen. Tehát nem érzelmek jelentnek itt meg még egyelőre, aztán persze azok is beléphetnek a képbe, de most még az van itt, hogy. Tehát a szenvedély, a vágy van. A fizikaira koncentráltok. A kapcsolatok fizikai mi volt az elsődleges? Na, nem zárja ki természetesen, hogy itt érzelmek legyenek, vagy később alakuljanak ki. Itt most akkor arról beszél a kártya, ha így értendő, akiknél így értendő, hogy erről beszél a kártya, hogy ezt mutatja, hogy ez fontos lesz. Mert itt megjelenik nagyon erősen a termékenység, de a függetlenség is. Tehát magatokra támaszkodtok egyébként. Lehet, hogy van itt egy nagyon jó érzelmi kapcsolat, de akkor abban fontos lesz az, hogy anyagilag függetlenek maradjatok. Például lehet, hogy el akarjátok kerülni azokat a nehézséget és kihívásokat, hogy még egyszer olyan helyzetbe kerüljetek, hogy itt akár előről kelljen még egyszer kezdeni, vagy ha még egyszer előről kell kezdeni, akkor az legyen csak érzelmi újrakezdés. Ne legyenek olyan veszteségek, mint amik itt. Aztán persze, ha ez egy munka, vagy bármilyen projekt, akkor megint ugyanígy itt van, tehát, hogy a független legyetek, hogy ne függjetek senkitől, hogy ne kelljen senkire támaszkodnotok, saját magatok erejéből tudjátok a szükségleteiteket, vagy az igényeiteket, vágyaitokat kielégíteni anyagi szinten. És igazándiból az év vége is nagyon szépen optimistán záródik. És végig itt azt érzitek, hogy, tehát nyoma sincs ennek, ami itt, ez a tehetetlenség, kiszolgáltatottság, veszteség, ámulás. Na itt minden az újról szól, a növekedésről, az épülésről szól, hogy mit építhetek fel abba az új közegbe, ahova megérkeztem. Ahol egyébként sokkal több támogatás is van számotokra, de ez inkább ilyen háttértámogatás, ahogy szerintem az már elhangzott, ez biztos, hogy ezt már mondtam, igen. Ti kezetekben van az irányítás innentől kezdve. Hát egyébként ezt itt is látjuk, oda nézzetek. Itt adódik egy nagyon nagy, nagyon jó lehetőségetek, amit egyszerűen nem tudtok visszautasítani az év végén. Jó? A növekedésre, a további növekedésre és fejlődésbe, oké? Okay? Itt nagyon fontossá teszi, igen, a brokkoli is, hogy a saját nevetekbe beszéljetek, mármint hogy. Tehát, hogy ez ne éljen vissza senki ezzel a dologgal, tehát most vagy magunkat vezetjük, vagy hogyha másokra is kihatással van ez a dolog, akkor az ember odafigyel azokra, akik még érintettek. De itt egy nagyon erőteljes gyarapodás indul meg ebben az időszakban. Itt kell is egyébként ebben az időszakban nektek kezdeményezni, és nektek aktívak lenni.
Már olyan, mint hogyha innentől kezdve gyakorlatilag magatokra számíthatnátok, és magatokra lennétek utalva. Új ötletek jönnek, ahhoz új lehetőségek is érkeznek majd, tehát szépen növekedésben van itt a dolog, de ezt nektek kell a kezetekbe tartani. Hirtelen növekedés az mindig örömteli is, de mindig akkor egy kihívás is, hogy oké, akkor ennek meg kell felelni, tehát tartani kell a szintet, vagy bírni kell a változást, tehát úgy haladni kell a dolgokkal. Na jó, nézzük a munka és az anyagiak területét. Ott mi várható? Nézzük a főenergiát a munka és az anyagiak területére. Kincses sziget, ajándékcsere és a tisztítsd meg. Hát itt azért mozognak az energiák, nincs pangás, ne is legyen pangás. Hát alapvetően egy sikeres időszakot mutat ezzel a kincses ládával, tehát ehhez, vagy kincses szigettel, akár kincses szigeten található kincses ládával. Nyilvánvalóan egy nagyon sikeres időszakról beszél a kártya. Amikor az elképzeléseid, a céljaid, a vágyaid, azok meg tudnak nyilvánulni. Tehát itt a befektetett munka mindenféleképpen megtérül, ilyen múltban elültetett magok úgymond megtérülnek. A lehetőségek ott vannak, tehát bármilyen törekvéseid is vannak, arra jönnek a lehetőségek, ahhoz jönnek a szinkronicitások, de az utolsó kártya meg azt is mutatja, hogy képes vagy talán túlságosan felhalmozni a dolgokat, a tennivalókat, és bizony oda kell figyelni arra, hogy. Tehát a részletekre is. A kreatív projektek virágozni fognak igazándiból. Itt is a kemény munka, a tanulás, az erőfeszítés, tehát minden megtérül, amennyiben elkötelezettség társul hozzá. Tehát mindegy ilyen további ajándékokként érkeznek, tehát egy ilyen szinkronicitásokként vannak jelen, és érkeznek továbbra is a dolgok, és mennek szépen a dolgok. Csinál tovább, amit csinálsz, tehát éred, hogy tízszeresen is megtérül az, amit teszel. Talán olyannyira is, hogy eljutsz arra pontra, hogy van, amikor nemet kell mondani. És érdemes is erre odafigyelni. Hogy ne menjen olyan alapvető dolgok rovására a dolog, hogy nem maradna már e-maileket olvasni, időt, számlákat befizetni, intézni a dolgokat, tehát eléggé be tudnátok itt sokalni, szóval figyeljetek oda. Szükségessé válik majd, hogy rendszerezzétek a dolgokat, hogy jobban menjenek, hogy könnyebben menjenek, hogy több időtök legyen, jusson és maradjon önmagatokra, vagy azokra az általános tennivalókra, amiket, ugye, amiket nem lehet mellőzni. Tehát akkor vagy kell valaki, aki segít téged, akár egy alkalmazott felvétele is, vagy pedig valamilyen fajta jobb időbeosztás itt szükségessé válik, mert itt felfuthatnak a dolgok olyan szintre, hogy ez elkerülhetetlen legyen. De nézzük a tarotkártyákat. Nézzük ezt a 4 negyedévet. Munkaanyagiakról beszélünk most már konkrétan, hát megjelenik itt is a kardok 10-es, milyen érdekes, ugye itt is megkaptátok, itt is. Hát ugye láttuk ott is, hogy az érme 8-as. Itt is valószínűsíthető volt, hogy valamilyen fajta munka, valami is változik minimum. Hát akkor úgy tűnik, hogy. Tehát itt is valami lezárul. Ez a második negyedév. A harmadik. Ide aztán kaptatok. Kártyát. És itt már látszik az sokallás. Igen, hogy a döntést meg kell hozni, hogy valaki itt segítsen és támogasson titeket. Úgy látszik, hogy ez majd itt a harmadik negyedében, július, augusztus, szeptember
lesz, és igazándiból itt már látjuk az ünneplést, itt már látjuk azt, hogy a dolgok nagyon is, hogy jól mennek. És az év végére azért jött egy kelyhekász, egy kelyhek lovagja, és egy kardok 5-ös. Hát itt ugye valamit félretesztek, valami megszakad, valamit félbe kell hagyni, van, akinél lehet ez felmondás, egy feladat, vagy egy munka hirtelen vége, mondaná a fáma, de nézzük a tisztázó kártyákat, úgymond, mit nem jelent és mit jelent. Már fordítva jött, kelyhek 8-as, a blokkolva és kelyhek 3-as. Nem a közösség, nem a társaság, nem a visszajelzés, nem az együttműködés a problémás. Itt nem az miatt lesz vége dolgoknak, hanem mi miatt? Botokötös miatt. Külső dolgok és külső tényezők miatt. Nagyon érdekes, mert az emberekkel való kapcsolat, az együttműködés jó, tehát a munka jó, nem arról van szó, hogy az ne lenne jó. Arról van szó, hogy egyszerűen van egy olyan hajtás, vagy vannak olyan cégek, most akár konkurens cégek, vagy olyan egyéb anyagi külső tényezők, amik miatt felesleges már itt tovább ebbe energiát tenni. Tehát meglátjátok valaminek a tarthatatlanságát, vagy az eredménytelenségét, vagy nem tudom, tehát valami itt sok. És akkor azt mondjátok, hogy oké, én ebből kilépek. Mert ez nem oldja meg önmagát. Tehát itt végre létrejöhet egy ilyen végtelen ciklus. Talán belefárhatatok valamibe, talán monoton látsz, talán úgy látjátok, hogy nincs előrelépésetek, valami miatt úgy érzitek, hogy nektek mindenféleképpen az a jobb, ha most váltotok. Aztán persze nem feltétlenül biztos, hogy ez mindenkinek a saját döntése, de hát ahogy alakulnak itt a kártyák, mi azért azt látjuk, hogy ez mindenféleképpen egy jó döntés lesz, legalábbis itt biztos, hogy április, május, júniusban a botok 4-essel vagytok. Itt már megtaláljátok a biztonsági érzetet. Tehát itt valami véget ér, de úgy tűnik, hogy talán nyugalmat is hoz ez az életetekbe. Nem feltétlenül kell, hogy itt mindenki felmondja, hogy nyilvánvalóan vagy ott hagyja a helyét, munkahelyét, előfordulhat. Lehet, hogy elküldenek, lehet, hogy egy projekt szakad félbe, és másra összpontosítotok, nem tudom, lehet, hogy a munkaanyagiak, bocsánat, az anyagiakban valami kiadást így beszüntettek, vagy be kell szüntetnetek, nem tudom én, vagy akár egy hitel lejár. De lényeg az, hogy április, május, júniusban biztonsági érzetetek van. Teli vagytok a munka és az anyagiak területén, ötletekkel, tervekkel, elképzelésekkel, mert van egy általános jó körzérzetetek, egy jó légkör. Egészen jól alakulnak itt a dolgok. Látjátok, hogy még ünneplésre is okotok van. Na, annak ellenére, hogy van itt egy nyilvánvaló változás, nincs túl sok változás, tehát olyan messze nem mentek, vagy nem kell mennetek idézőjelesen, nem kell mindent teljesen máshogy látni, és mindent felforgatni. Jó, tehát úgy tűnik, hogy a dolgok nagyon könnyen
akár segítséggel, támogatással oldódhatnak meg, vagy akár segítővé és támogatóvá válhattok. Mert a helyeteken vagytok, mert egy harmonikus, jó munkahelyi viszony, akkor már megszűnik a feszültség. Hát persze, hiszen itt valami lezárult, és valami véget ért. Jó, tehát sokkal több jóket, sokkal több munka, öröm csempésződik valahogy a munka és az anyagiak területére. Nem mondjátok, hogy túl szép, hogy igaz legyen. Van itt valami, amitől jobban megy a dolog. Az is lehet, hogy viszonyítás kérdése, tehát lehet, hogy annyira rossz volt, hogy már el se tudjátok inni, ugye ennyivel jobb, de mindenféleképpen jobb. Megtaláljátok a helyeteket. Na nézzük, itt azért, ahogy mondtam, majd mindenféleképpen hoztok egy döntést. Itt azért tényleg a dolgok eléggé föl tudnak futni, hát ünnepésre okotok van, tehát nyilván tényleg valami nagyon jól megy. De igen, itt kellenek az erőforrások, az érmetizás mutatja ezt. Mert itt egyedül tényleg nem látjátok át a dolgokat. Valamivel kapcsolatban korlátokba ütközhettek. Hát hál' Istennek nem a függőségről szól ez, de hát akkor így sikerül egy jó döntést hozni. Ezek lehetnek alkalmazottak, partnerek, segítők, nem tudom, még további segítők, munkatársak, új munkatársak. Tehát itt bővültök, és nektek meg kell hoznotok a döntést, vagy hát ha alkalmazottak vagytok, akkor meghoznak egy döntést. És ez a döntés nagyon sokat fog segíteni titeket, tényleg. Mert igen, itt a kardok 8-asra, ahogy láttuk, tehát egy picit bele tudtok, sok lesz. És még mielőtt, hál' Istennek, megint a dolog eljutna ide a kardok 10-es állapotából, nem lehet tovább vinni a dolgokat, tovább tartani a dolgokat, hál' Istennek még akkor meghoznak itt, vagy meghoztok itt egy helyes döntést. De akkor kell lesz hozzá egy tisztán látni, hogy oké, itt tényleg valamit akkor fejleszteni kell, mert a dolgok elindultak, egy nagyon szép növekedési ütem valóban itt van, de igen, akkor ez magával hoz bizonyos hát újabb változtatásokat, bővüléseket. Hogy ne álljon meg ez a torpanás, vagy ez a jó. Igen, tehát megint a botok hetes, tehát erről van szó, igen, hogy ez így túl sok egy embernek, vagy nektek. Tehát ha tetszik, hanem itt be kell vonni bizonyos embereket ebbe a folyamatba. Jó, vagy körülöttetek. Tehát ez nyilvánvalóan nem maradhat úgy tovább. Sok, egyszerűen sok. Tehát lehet nyilván egy pontig kezelni, de egy pontig, mert onnantól kezdve ez a dolog visszaütne, és kialakulna a káosz, és felhalmozódnának a dolgok, a feladatok, a tennivalók. Ha egy ember nem bírja, akkor egy ember nem bírja. Tehát ez egy emberből nem tud 2 lenni, meg hát nem lehet 8 óra alatt 2 ember munkáját elvégezni. Na és hát itt van az év vége, az utolsó 3 hónap, amikor a kardok 5-öse itt van, de hál' Istennek itt van az érmeásza, és hál' Istennek itt van az érmék lovagja. Mert azért lesznek itt, látszik, hogy olyan körülmények, amik ezen a ponton így nehézségként felbukkannak. Jó, mert itt a tervek kudarcba tudnának fulladni, ha nem lenne itt az érmékász és az érmék lovagja. Aki meg tesz arról, hogy oké, hogyha látom, hogy van egy torz tendencia, akkor megragadok minden lehetőséget, akkor megtalálom a módját, hogy hogyan kezeljem a dolgokat. Tehát itt megint kell akkor a kitartás, itt megint kell akkor a nyitottság, hogy oké, akkor beleásom magamat a dolgokba, oké, akkor oda teszem magamat a dolgokba, oké, hogyha kell, akkor még több gyakorlás, még több ez, még több az. De igazándiból azt mondom, hogy ha több a kihívás, akkor keményebb munkával fogok arra reagálni. Úgyhogy az év végét igazán csak az év végén fogjátok megnyomni a dolgokat, mert ott jönnek majd olyan körülmények,
hogy azt mondjátok, hogy oké, akkor kell egy új terv, kell egy új elképzelés, oké, akkor néhány dolog nem a vártak szerint alakult, akkor megtalálom rá a megoldást, megtaláljuk a módját, hogy a szakértelemmel kezeljük úgy, ahogy kezelni kell. Itt lehet egy bikaszűzbak személy, lehet, hogy valakinek a tanácsát, a segítségét kéritek, persze, forduljatok akkor hozzá. De leginkább az van itt, hogy még ha tanácsot is kértek és kaptok, és itt van a dolgok oroszlán részét ti magatok határozzátok meg. Tehát itt a ti munkátokat látom. Azt látom, hogy ti nem adjátok fel. Jó, nézzük, hogy a párkapcsolat és a szerelem területén mit tartogat 2026 a kosoknak, és bárkinek, aki itt bevonzott ez az olvasás, kos, nap, hold, aszcendens, az önszeretet, a karmikus kapcsolatok és a határok. Tehát igen, a karmikus kapcsolatoknak mindig van egy olyan összefüggése, hogy ugye az önszeretet. Tehát az mindig egyfajta személyes fejlődésről szól. A párkapcsolat az a terület, ahol a legjobban tud minket a karma és a sors megtalálni, jaj, bocsánat. És igazándiból, hát amennyire szeretjük magunkat, annyira találjuk meg a szeretetet a külső kapcsolatokban, a párkapcsolatban is, és bizony egy egészséges kapcsolat, egészséges határok meghúzásával és megtartásával jár. Szereted-e magadat annyira, hogy bizonyos dolgokat lefektes, először benned tudatosodik az, hogy hát ezt hogy mondjam szépen, vagy úgy, hogy szépen és egyben, hogy a legjobban átmenjem. Hát elkezditek látni a saját értéketeket, elkezditek magatokat jobban értékelni, mint eddig. Ezzel együtt elkezditek meglátni azokat a dolgokat, amik karmikus mi voltoknál ott vannak, de talán pont azért, hogy segítsenek titeket rálátni arra, hogy ennél jobban kell, hogy szeressem magam, ennél jobban kell, hogy értékeljem magamat, jobban kell vigyáznom arra, hogy bizonyos határokat meghúzzak, és hogy meglássam, hogy ki az, aki ezeket a határokat nem tiszteli, ki az, akit engedek, hogy ezeket átlépje, kinek mikor engedem meg, és kinek mikor nem. Tehát azért itt mennek, úgy tűnik, a karmikus leckék ebben az időszakban. Ezeknek célja az önértékelés, az önszeretet, az önelfogadás és a határok meghúzása. Ehhez kapjátok a nagyszerű párokat, hát attól függ, hogy az ember hol tart, mert ha még ott tartok, hogy még nagyon nem látom magam értékesnek, és nagyon nem vagyok rendben az önszeretettel, akkor nyilván olyan embereket engedek be a határokon belőle az életemben, az érzelmi zónában, intimebb zónámba, akik ezt tükrözik vissza, akik nem adják meg azt a szeretetet, vagy azt a tiszteletet, amit alapvetően mindenki megérdemel. Ha már ezzel jobban vagytok, akkor pedig jönnek azok a karmikus kapcsolatok, akik megerősítik azt, hogy bizony egy jól működő párkapcsolatban tiszteljük egymás határait. Hát nézzük akkor, hogy mit mondanak a tarotkártyák, nagyon kíváncsi vagyok. Egyedülállóak és kapcsolatban lévőek, mindenkinek igyekszem majd mondani itt a történéseket, a történeteket, lefordítani kapcsolatban, miket jelenthet, és mit jelenthet egyedülállóaknak. Egyedülállóak biztos, hogy most alakítják ki ugye az új kapcsolataikat, akkor itt a karmikus kapcsolat, az bizony egy újabb karmikus leckét is jelent, akkor nálatok ez hangsúlyosabb, hiszen meglévő párkapcsolatban már azzal tudunk operálni, amiben vagyunk. Persze az önelfogadás, az önszeretetet, azt akkor is szükséges növelnünk, és lehet is növelni, de ott valahogy már jobban kész helyzet van.
akkor nézzük a 4/4 évet. Január, február, március az első. Tehát amit most tehettek a szerelmi életetekért, akár nincs senkitek, akár van valaki, de diszharmonikus a kapcsolat, akár harmónia uralkodik a kapcsolatban, az az, hogy magatokra figyeltek, hogy mennyire befelé figyeltek, hogy mennyire szeretitek önmagatokat. Mennyire vagytok gyengéd és feltétel nélküli szeretettel önmagatok iránt. Megadjátok-e magatoknak azt a törődést, amire szükségetek van ti? Meghúzzátok-e azokat a határokat, amikre szükségetek van ahhoz, hogy igazán elmondhassátok magatokról, hogy tisztelem és becsülöm önmagamat. Nem tűrtök el olyan bánásmódot emberektől már, amik nincsenek összhangba azzal, hogy ti igenis törekedtek minél inkább és minél jobban szeretni önmagatokat. A botok 2-es és a Joker kártya ebbe a pakliba. Mindjárt mondom egyébként, hogy ez itt mit jelent. Ja. A harmadik. Nem megítés, 2 kártyát kaptatok. Itt kaptátok a szeretők lapját. És a szerencsekereket. És milyen érdekes, itt is a második fél év. Úgy tűnik, hogy ez lesz a ti időszakotok. Mindenféleképpen érdemes tudni, hogy ezek a karmikus kapcsolatok, tehát amik majd pingelnek arra, hogy tehát jobban szeressem magam, meghúzzam a határaimat, és ne tűrjek el bizonyos dolgokat, ezek pont azért érkeznek az életetekbe. Tehát igazándiból segítség és támogatás, még akkor is, hogy a nehézségnek és kihívásnak élitek meg. Hiszen itt régebb volt, előző életekből jövő kapcsolatok vannak, és azok ismétlődnek. Nyilván, hogy sikerüljön ebbe az életbe az, ami előző életekben nem. Úgyhogy egyedülállóak, figyeljetek oda már az elejétől kezdve, hogy ne engedjetek meg olyan dolgokat, amik problémásak lehetnek. Nagyon figyeljetek oda, hogy kit engedtek le az életetekbe. Persze karmikus kapcsolatnál tudnak olyan dolgokkal jönni, az na hát van itt sok minden egyébként pedig. Na hát ez az első 3 hónap, ez inkább egyedülállóaknak lesz elsősorban jó és kedvező, mert azért itt a bolonddal az új kezdetek vannak itt. Jó, és hát a botok 2-es is mutat egyfajta lehetőséget, de nem feltétlenül látjátok meg egyből a lehetőséget. Lehet ott körülöttetek valaki, akivel ki is alakul, vagy alakulhat valami, de itt még valahogy nem vagytok egymásra hangolódva. Itt még nem igazán látjátok azt, hogy valami kialakulhat a kapcsolatban. És párkapcsolatban lévőek. Nyilván nektek is egy új időszak, egy új ciklus, de ahhoz el kell hagyni az eddigit. És azért a botok 2-es az nem, hogy nem erős kapcsolódás, hanem az mutat egy semlegességet. Nem teljes elhidegülést egymástól, nem feltétlenül távolságtartást, de valahogy úgy
az a tűz, az a szenvedély, az a két bot, az úgy ott van, és két bot, és nem tudja az ember, hogy most akarom, vagy nem akarom. Ő legyen, vagy ne ő legyen. Jó? Tehát mutat egy olyan pillanatot, egy olyan vihar előtti csendet, amikor még nem tudjuk, hogy nem tudni, hogy mi lesz, mit hoz a jövő. Nem tudunk elköteleződni a jövő mellett, mert itt a bolonddal látjuk azt, hogy még sok minden is lehet. Akár az is, hogy a meglévő kapcsolat egy javuló tendenciát mutat, de meg is kérdőjeleződik bennetek, hogy egyáltalán fönnmarad-e, megmarad-e. Még nyilván egy jobban működő, stabil, fix kapcsolatban olyan dolgok kerülhetnek porondra, amihez ilyen a hozzáállásotok. Hogy igen, valamit kéne csinálni, igen, valami terv, de nem tudom, hogy akarom-e, vagy nem akarom. Legyen, vagy ne legyen. Tehát akkor megint így itt vannak, vagy itt lehetnek ezek a kételyek, hogy na, akkor most merre. És nincs elhatározás még. Tehát mind a kettő lap nagyon ilyen dermedt időszakot mutat, amikor még igazándiból bármi lehet. És pont ez a lényeg, hogy nem is tudjuk, hogy mit akarunk, vagy hogy mi legyen. Igen, megint határok. És nem ma. Feldúlva vagytok. Valami nagyon nem aktuális, vagy valami... Lehet, hogy itt az egyik fél szeretne valamit, az egyik fél közeledni szeretne, az egyik fél erőltet valamit, a másik meg kerüli ezt a dolgot, vagy kerüli, hogy beszéljetek róla, nem akar foglalkozni vele, nem akarja elsietni, meghúzni a határokat. Ugye tudjuk azt, hogy például nem kizárólagosan nyilván, de ez adja nehézséget a dolgoknak. Tehát, hogyha egy narcisztikus ember itt a love bombing elején, tehát mindent belead, és el akarja varázsolni a másikat, és nagyon sietet, és nagyon sürgeti az összeköltözést, a kapcsolat szorosabbra húzását, lehet, hogy emiatt vagy egyikőtök emiatt akar még várni, és nem sietteti a dolgot, nem akarja elsietni a dolgot, mert meg akarja jobban ismerni a másikat adott esetben. Ha ilyen helyzetbe kerültök, ha így rezonál majd veletek, akkor akár erről is szó lehet, de lehetnek igen olyan dolgok, amik. Miatt itt a dolgok nem túl ideálisak, bár ott lóg az esőlába, de még nem tudjuk, hogy fog esni, vagy nem. Na, itt a következő 3 hónap viszont már a botok 8-assal teljesen mást mutat. Itt ugye a botok 8-assal olyan szinkronicitások vannak, olyan fordulatok jönnek, amik igazándiból eldöntik a dolgokat. Itt látjuk a sorskereket, de már itt is itt van valahol ez a kényszerítő ereje a történéseknek. A karma beérése. Itt is, de itt is tetten érthető. Itt majd megjön egy döntés, egy szívből jövő elköteleződés. Hát ez nagyon érdekes. Hát itt valaki ugye meghátrál, vagy elfut, vagy messzire fut. Itt valakit megijesztenek a dolgok, az események.
Hogyan folytatódik ez a történet? Mert a legkevésbé erre számítottam, ahogy így nézem az dolgokat. Ez meg a beszélgetés van, de ugye így fejjel lefelé van ez a kártya. Jó, hát ez nagyon érdekes, olyan, mintha itt, hát akár egy személlyel kerülgetnétek itt egymást. Picit talán ilyen se veled, se nélküled dolog. Aztán lehet, hogy különböző személyek is. Mert itt látjátok, hullámvölgy és hullámegy. Itt van egy semleges pont, aztán egy messzefutás, aztán meg egy olyan találkozás, amikor kész. Tehát akkor többet soha egymás nélkül. Tehát ilyen nagyon végletes dolgok vannak itt ebben az évben. Aztán persze, hogy az is lehetséges, igen, hogy valakivel itt különválnak az útjaitok. Bizony, akár azért is, mert rájöttök, hogy na, valakinek a közelsége adott esetben mondjuk mérgező rátok. Jobban szeretitek magatokat, mint hogy kitegyétek magatoknak annak, ami történik, és akkor ez lesz nagyon egyértelmű itt számotokra. De valahogy így itt látom azt, hogy igazándiból nem ti irányítjátok a dolgok alakulását, semmit. Jó? Tehát sem április, május, június, sem július, augusztus, szeptember. Átveszi a sors az irányítást a dolgok fölött, és valakitől valahonnan nagyon messze futtok, aztán más valaki karjaiba futtok bele. Ez most nagyon vigyázni kell akkor, hogyha ez karmikus dolog. Sokszor az ember valamit nem akar, és menekülésként belefut abba, amit talán még kevésbé akar, csak akkor még nem látja, hogy a dolgok azért alakulnak és történnek úgy, hogy jobban figyeljen az ilyen dolgokra, hogy ne azt határozza meg, hogy mit nem akarok az életem irányítását, hanem az, hogy mit akarok. De még egyszer mondom, tehát itt teljesen kikerül az irányításatok alól a dolog. Aztán itt elkezdhettek valakivel beszélgetni írásba, de az is lehet, hogy akivel itt végső soron megfenek lett a dolog. Vele veszitek fel újra a kapcsolatot, de itt valaki megint belép a képbe. Kapcsolatban lévőek, akkor az adott témával kapcsolatban, ami majd itt, akkor a témát kerülgetitek itt. És hol azt mondjátok, hogy nem, majd később pedig itt történnek dolgok, amikor beadjátok a derekatokat, és azt mondjátok, hogy jól legyen, és méghozzá szívből hozzátok meg ezt a döntést. Valószínűleg itt is ugye az a beszélgetések, amiket akár szóba, akár írásba váltotok egymással, azok tudnak így áthangolni, azok tudnak így meggyőzni téged, vagy ott érzed és látod azt, hogy. Tehát érdemes valaminek átadnod magadat. Ami nagyon érdekes, hogy itt év végére, az utolsó 3 hónapban, pedig sajnos 2 kártyát is látunk, ami a dolgok át- vagy felülértékelését hozta. Itt bizony nagyon fordul a kocka, és fordulunk el attól, akibe a megoldást láttuk, vagy amibe a megoldást láttuk, ha ez nem egy személy, hanem egy téma. Tehát itt bizony az év közepén belementek egy olyan kapcsolatba, amit adott esetben már egyedülállók, már elején láttátok, hogy hát lehet, hogy nem kellene ebbe. Aztán mégiscsak, mert karmikus dolog meg kell történnie. És azért látjuk itt a sorskerekét, és azért látjuk itt, hogy a szinkronicitás egyszerűen olyan dolgokat hoz.
hanem egyik embertől mentek a másikig. Tehát itt valami nem, és itt meg annyira minden klappol. De igen, itt évvégén látjuk már a megértését annak, hogy bizony, hát ugye az igazság kártyája van itt. De ezek karmikus igazságok. Igen, ennek így kellett lennie. Igen, nem azt kaptam, amit szerettem volna. Bizonyos értelemben nem feltétlenül jó döntéseket hoztam, bizonyos értelemben pedig igen, mert ennek a karma szerint így kellett lennie. Ezáltal tudjátok jobban szeretni magatokat. Megtanulni, hogy igen, ennél jobban szeretem magamat. Itt kifejezetten meggondoljátok magatokat, vagy jöttök rá arra, hogy nem minden az, aminek látszik, hogy minek vagy kinek mi az igazi értéke. Mert itt átértékelésre történik a dolgoknak. És rájövünk azra, hogy melyik kapcsolat, vagy milyen jellegű kapcsolatok az igazán értékesek, és mik azok, amik nem azok. Év végére kristálytisztán látni fogjátok, hogy ami előtte, ebben a 9 hónapban keresztül mentetek, végigmentetek, az mennyire valahol előre megtervezett a sors által, hogy nem igazán tudtatok volna másképp lépni és másképp dönteni, mert egyszerűen kellettek ahhoz, hogy tisztán lássatok bizonyos dolgokat. Úgyhogy itt tényleg egy karmikus történet bontakozott ki végső soron előttünk, több fejezettel és több fordulattal, elég érdekes kis szappanopera is akár. Váratlan fordulattal, mert egyébként megint a toronylapja van. Nagyon sorsszerű dolgok vannak. Halál, elmúlás kártyája. Megint egy lezárás és újrakezdés. Hát nagyon változatos, izgalmas és érdekes évetek lesz. Erre a Botok 8-asra akarok még ránézni. Mi van, cica? Mit nem jelent és mit jelent? 8-as. Jaj. Nem a mágust. Ez többnyire elhangzott, és itt nem ti irányítjátok a dolgokat, hanem a hold. Megint ez az alámerülök a sorsomnak. Az érzelmeimbe elveszek. Megint ez a nem én irányítom a dolgokat. Tehát az érzelmek összecsapnak a fejem fölött, és egyszerűen reagálások, reakciók vannak a történésekre. Itt múltbeli dolgok irányítják a dolgokat, múltbeli történések irányítják a dolgokat. Nem a jelen határozza meg. Nagyon alapvetően. Várj, én felengedlek. Kéreckedik a cica az ablakba. Nem bármennyire is ott volt, hogy szükséges, itt még nem tudják. Évvégére már tudjátok, itt még nem tudjátok valahogy hozni azt, amit a főenergia, amiről a főenergia beszélt. Azt tanuljátok, itt jönnek hozzá tapasztalatok, és évvégére, az utolsó 3 hónapban érik meg bennetek a bölcsesség, hogy igen, nem így kellett volna döntenem, igen, nem így kellett volna választanom. Igen, meghoztam egy szívbeli döntést,
de már látom, hogy jobban kellett volna ennél szeretni magamat adott esetben. Hát igen, ez nem feltétlenül könnyű. Na de hát itt a Shadow kártya az nem is azt ígérte, hanem a nagy előrelépéseket. Itt azért egy karmikus megértés érkezik hozzátok, egy karmikus lecke megtanulása. Lépjünk tovább, nézzük az utolsó területet. Hát spirituális fejlődésetek szempontjából viszont azért úgy tűnik, hogy éveket át erre készültél, és hát a szórakozás, érezd jól magad, ünnepelj, nem kell mindig olyan komolynak lenni. Hát lehet, hogy lekerül a fókusz erről a területről, és sokkal inkább a fizikai világ lesz hangsúlyos, míg másoknál lehet, hogy megérkeztek valahova, és igazándiból érzitek azt, hogy most vagytok azon a ponton, amikor úgy valami kész, valamit úgy elértetek, valahova eljutottatok, és igazándiból, hogy ezen a ponton megpihenhettek. Mert nem kell már olyan komolyan venni a dolgokat, valahogy úgy túl vagytok, valami komolyabb fejlődésen, átalakuláson. Megérkezett valami megértés hozzátok, amit egész idáig tanultatok, vagy amit egész idáig kerestetek. Életeken át megint karmaletétel, ugye? És most ez az az év, amikor nem kell annyira azon lenni, hogy akkor következő dolgok, célok, elképzelések, tanulni valók, megtapasztalni valók, fejlődni valók. Hogy időnként pihenni is kell, szórakozni is kell, a világi dolgok is épp olyan fontosak, mint az, hogy elértetek erre a pontra. Persze mind a két energia erre az évre van, szóval itt valamit, hova megérkeztek, itt valami, amire pontosan előre tudtátok, tehát valahogy ez úgy már benne volt a levegőben. Adott esetben akár már csatornáztál is le ezzel kapcsolatban magadnak dolgokat, még az is lehet, hogy másoktól hallottad megérzéseit, de tudtad, hogy. Tehát valaminek meg kell történnie, valaminek be kell következnie. Feladatod van, dolgod van itt, és mihelyest ez megtörténik, mihelyest ez beteljesedik ebbe az évbe, mihelyest úgy érzed, hogy kész vagyok, pipa, megérkeztem. Elkezded áttenni a fókuszt máshova, a lehető legtermészetesebb és a lehető legjobb módon. Valamilyen értelemben megvalósítottad önmagadat ebbe az évbe. És jól érzed magad, és ünnepelsz. És tudod, hogy most egy darabig az év hátralevő részében legalábbis minimum nem kell, és nem is szükséges, és nem is lehet további, hát hogy mondjam így, babérokra törni. Hogy ez valami, amit elég, hogyha tartasz idén. De persze, mert megérkeztél egy bizonyos érettségi fokra, tehát tökéletesen tisztában vagy bele, hogy az egyensúly minél fontosabb, mindennél fontosabb. És hogyha bizony itt valamit elértél hosszú időn áttartó kemény munkával, akkor most azt ellensúlyozod azzal, hogy időt szánsz arra, hogy olyasmiket teszel, olyasmivel foglalkozol, olyasmivel merülsz bele, ami a fizikai élethez kapcsolódik, ami a világi élethez kapcsolódik, és sok örömöt, szórakozást
okoz neked, feltöltődsz. Most pusztán azért teszed, csinálod és éled a dolgokat, mert szereted csinálni. Nem feladatok, leckék, tanulni valók, hanem öröm és könnyedség. Mi okoz? Mi okozna örömet? Hát majd évközben tedd fel magadnak a kérdést, ha eljutottál erre a pontra. Mi az, ami felvillanyoz? Mi az, ami lelkesít? Mi az, ami örömmel tudna eltölteni? Tedd meg azt, megteszed azt. Lehetőséged lesz rá, a döntés és a választás a tiéd. Legyen így. Hát legyen csodálatos 2026-otok, ennyi volt az olvasás. Ne felejtsétek el, mind a 12 jegyen végigmegyünk, és azoknak szépen a linkje, az elérhetőségek kerül is fel a leírásba, és a kommentek közül a legfelsőben most veletek kezdtünk, tehát hogyha most frissibe, iziben nézed, amikor felkerült, akkor még a többi csak ezután fog, lehet, hogy már akkor találtál ide, amikor az összes jegy megjelent. Nézd meg a leírást, nézd meg a kommentek közül a legfelsőt, onnan kiderül, és ott megtalálod a többi jegyet is, amiben érintve vagy érintve lehetsz. Elmondtunk most pár dolgot, nézzétek össze az összes jegyet, úgy kaptok egy egész kerek képet, lehet, hogy van, ami rezonált veletek ebből, lehet, hogy nem, majd látjátok az év során, össze is adódhatnak, lehet egyik jegyből, másik jegyből dolgok. Én remélem, hogy mindenféleképpen a lehető legjobban fogjátok érezni magatokat ebben az évben. Legyen így. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, megnéztétek és meghallgattátok. Remélem, hogy hamarosan találkozunk. Sziasztok!